Mindenkihez tettem valami titokzatos kis tárgyat, hol egy könyvet, hol egy kis doboz, hol egy dupás doboz, hol egy borítékot, és mindegyikben más-más feladat van. Vegyétek ki belőle a kis cetlit. Kis cetlit vegyétek elő. És akkor nézzük, hogy mit is kell elvégeznünk. Hasonló valószínűségi kísérletet. Van olyan asztal, ahova kettőt is tettem. Egyiket az először az egyiket, mindenki érti el a kis papírt, amit adtam, arra írod a jegyzőkönyvet. Elszámoltok, ügyes. Cseres. Hol is raktok, bocsánat? Melyik volt a tör, Fanni? Nálatok a piros volt a tör. Viki? Nektek a jelzett volt a tör. Matyi? Ja, nektek kártyás feladat volt, de a szülőknél is volt. Volt bújós, mi azt is Majd az bogyó. nálunk nem jelzett volt. Nálatok a piros volt a tör, tehát kettővel vezet a piros. Hol volt még ilyen bogyós feladat, Fanni? 14-szer volt egyszer. Nálatok meg a mindenféle, tehát itt háromféle lehetőség jön. A betűknél aztán végtelen sok lehetőségünk volt. Tehát amikor hallasz statisztikai adatot, vagy valószínűségi adatot a tévébe, azért jó erősen gondold át, hogy hányféle lehetőségből lehetett ahhoz választani.